Oké, jöhet. Wow! Majdnem. I can't go and get it now. Ott a mesterfutballista Martin. Megmutatod papiéknak, hogy kell. Nem, amikor megfogod két lába és hátra feldobod. Így. Na, próbáld. Ez az. Wow, bement a fenébe. Ez egy Pearl Glory labda. A Martinnek a Pearl Glory-s labdája, látjátok? Anyával mentek a Pearl Glory-ra valamelyik nap. A múlt héten. Na jó, itten focizni most nincs olyan meleg már. Kellemes sisi van, szép a dombokat lehet látni innen. Jó lenne oda fölmenni, vagy ott lakni fönn azokból valamelyik házat ott a dombtetőn megvenni. Kikezdted fenn, igaz? Majd nem sokára. Mondtam, próbáld meg helyezni a labdát, mert belergad a közepébe. Ja, ez az. Mellé ment ugyan, de nem volt. Majdnem eltalálta a vízesemet. Itt vannak ilyen gépek ebben a parkban, és akkor azzal lehet hasizom gyakorlatokat, meg ilyeneket csinálni. Ide szokta kihozni Andi a kutyákat. Na jó, menjünk focizni.